Itt ragadtunk. Az a kétszínű sakálfajza. Most már úgyis mindegy. Meglógott a lámpájával együtt. Ennyi kis szőrös mestertolvaj. Olyan ütött kapott, kidobnivaló vacaknak látszik. Csak mintha valami felirat volna rajta, de elég nehéz kiböngészni. Jaj! 10 000 év alatt teljesen elgémberedett a nyakam. Addig szellőz egy kicsit. Na végre, de jó idekint. Örülök, találkoztunk, hölgyeim és uraim. Üdv, ön ide valósi, hogy hívják? Aladdin. Aladdin! Hello, Aladdin! Örülök, hogy részt vesz a műsorban. Szólíthatom Alnak, vagy egyszerűen csak Dini? Mit szól Aladdinhoz? Ide jön! Gyere, Aladi! Úgy látszik, nagyon beüthettem a fejem. Bagózol? Ugye rágyújthatok? Ó, bocsáss meg, Csita, ugye nem perzseltelek meg? Csá, Kárpit! Legalább 1000 éve nem láttalak. Adj egy nagy pacsit! Jó, Jojo! Hé, te sokkal kisebb vagy, mint a legutóbbi gazdám. Vagy pedig én lettem nagyobb. Nézd már ide, szerinted én változtam? Na, álljon meg a menet. Én a gazdád vagyok. Gyeres! Milyen tanulékony? Mit akarsz, milyen legyek? Nagy és erőtől duzzadó! Koncentrálok! Sokszorosan leutázod, De sohasem levásol! Levásol! Én vagyok a lámpás szelleme! Itt vagyok, egyenesen a lámpából, hogy teljesítsen minden kívánságokat. Köszönöm szépen! Lehet kívánni? Pontosan 3 kívánhatsz, és X olyan kívánság, hogy többet kívánhass. Ennyi. 3 unod stressz. Nincs pótlás, csere, se visszaváltás. Ez biztosan csak álom. Gazdám, azt hiszem, még nem fogtad fel egészen, hogy mibe csöppednél. Ha azt hiszed, hogy álom, gyorsan illusztrálom a lehetőségeidet. Amikor 40 rabló körül zár, ideje leszokni a veséről. Ha kezed csak 100 apró Ütést vár! valaki gondoskodik erődről. Veled egy edző jött fel menő fej. Tudja, mitől jön az erőlét. Ha kell a pult, Pizza is! Felestél! a dolgot, hogy a lámpát csiszold még. Azt mondom, gazdával Aladdin úr, meg lesz, amit kívánsz. Szinte ki sem mondott, hozom már, bizony ilyen haver sosem lát. Manométered, ez itt a félfogás! Gyere, súgd el közben életed, hiszen úgy hallgat meg itt más. Ha szörnyű, akkor se lesz szörnyű. Nagy arc vagy, a bégasság! Szólj, mi kell még az, mint tiéd, mindjárt itt egy adag baklava. Egy alom akármi, és Egész rakás más! mert egy titán megér titán, milyen az igazi jó barát. Nézd már! Jaj, ne! No! Subidubdubá! Nekem könnyen megy, nekem apróság, velem könnyen lesz, fürge gyulacskát. Fúj, még itt más! Ezt figyeltél? Csak azt mondom, abrakadabra! Szakidumál! Minden bige a múlté! Te mire bámulsz, Mint egy varázsszem! a súgya gyorsan van, de a vágyad a művet oklevéllel. Tetézem, míg engem kötelez az alázat. Hozog a tett vágyam, neked segítek. Na, mit kívánsz fülembe, hamar gyónd? Baromi nagy a listán, jó jöhet, hiszen ha meg sem mozdul, az se gond. Jó, kedves Aladdin úr, vár a 3 kívánság, és belátom majd te návok, hogy én messze jobb vagyok, mint a haverok, hogy én messze jobb vagyok, mint a haverok, nem is jön ám ilyen jó. Ilyen az igaz jó barát. Mit parancsolsz, gazdám? Akkor, tehát teljesített bármilyen kívánságomat, igaz? Hát majdnem, csak van néhány feltétel, na meg egy csomó kivételszerűség. Például? Numero 1. Nem ölhetek meg senkit. Úgyhogy ne is kér. Numero 2. Nem intézhetem úgy, hogy bárkibe beleszeressen. Te kis ábrándos legény. Végül a numero 3. Nem lehet embereket visszahozni a halálból. Elég rend a látvány. Nem is szeretem csinálni.
egyéb kívánságot teljesülhet. Feltételek, korlátozások a kívánságokra. És ez egy hatalmas dzsinn, még a halottakat sem tudja feltámasztani. Nem is tudom, Abu. Talán még ebből a barlangból se tudnak kivinni. Keresnünk kell egy kijáratot. Már megbocsáss? Ugye látod, hogy itt vagyok? Te dörzsölted meg a lámpát. Te ébresztettél fel. Te hoztál ide. És ezek után fognád magad és egyszerűen itt hagynál. Azt pedig nem engedem. Egyelőre nem. Kívánnod kell, ahogy az illik. Leülni! Sürgős esetben távozhatunk itt is, itt is, itt is, itt is, és akárhol. Utazás közben kérhetik nem kihajolni. Itt vagyunk!